Üdvözöllek benneteket ezen a felvételen. Nekem van egy kis kártya gyűjteményem, és én úgy gondolom, ezzel nem vagyok egyedül, mert ha titeket is érdekel a kártyavetés, gondolom, hogy ti is szeretitek azt, ha új kártyacsomagot tudtok venni, megrendelni. Ebben a felvételben, és ez nem az egyetlen ilyen videó, hanem erről készítek többet is, hiszen mutatom a kártyagyűjteményemet, ebben a felvételben szeretném mutatni azt, hogy melyik csomagban milyen kártyák vannak. Sőt, elmondom a jelentését is. Ezzel segíteni akarok nektek, például, hogy tanuljátok a kártyavetést, vagy segíteni abban, hogy könnyebben tudjatok választani, amikor vásárlásról van szó. Ezúttal megnézzük a kiperkártyát, itt van a csomag, és itt láthatóak a kártyák. Az egyes számon ez a férfi látható. Utal a férfiakra. Vagy, ha te egy hölgy vagy, akkor jelenti a lelki társadat. A kettes számnál a hölgy látható. Jelent téged, ha te egy hölgy vagy, a férfiaknál utal a társnőre. A hármas számnál a házasság van. Ez jelentheti a házasságát, vagy a tiédet, vagy egy házasság tervezését, például egy eljegyzést. Azt is jelentheti ez a kártya, hogy esküvő lesz, és lesz egy meghívás. Ez a kártya jelenthet szerződéseket is. A négyes számnál valaki bókolgat, neked lesz egy meghívás, van egy férfi a közeledben, akinek tetszel, találkozni akar veled. Az ötös számnál van egy jó lelkű férfi. Ez utalhat az ő jellemére, hogy jó szándékokkal közeledik hozzád, de lehet egy másik férfi is, aki szintén jót akar neked. Ez lehet például a főnököd, vagy egy jó barát, esetleg az apukád. A hatos számnál van ez a jó lelkű hölgy, ez jelentheti a te jellemedet, hogy jó indulatú vagy, vagy van egy hölgy a közeledben, aki jó szándékokkal közeledik hozzád. A hetes számnál van egy jó hír. Kapsz egy jó hírt, de ez a levél mindazt jelentheti, ami papíron történik. Például, ha van egy vizsga, akkor ez a kártya azt jelenti, hogy sikerül a vizsgád. Vagy lehet egy dokumentum, vagy egy szerződés, és ezzel előnyöd van. A nyolcas számnál van egy hamis nő, mivel a háttérben ez a férfi látható valószínű az ő környezetében. A kilences számnál vannak a változások. Ez lehet egy munkahelyi változás, ez lehet egy költözködés, vagy valami változik a párkapcsolatban, vagy változik a hozzáállásod, változik a külsőd, vagy ő viszonyul másképp hozzád. A tízes számnál van egy utazás, ez lehet egy nyaralás, egy utazás, azt is jelentheti, hogy ez a személy messze lakik tőled, és útban van hozzád, mert meglátogat téged, vagy lesz egy meghívás, és szeretné, ha te látogatnád meg őt.
A 11-es számnál nagyon sok a pénz, a nyeremény. Ez utalhat gazdagságra, jólétre, vagy ha valamit indítasz, például egy cég alapítását, akkor ez a kártya azt jelenti, itt lesznek nyeremények. A 12-es számnál van egy gazdag lány, ez lehet a te helyzeted, hogy nyeremény lesz, jólétben élsz, de lehet egy személy is, egy hölgy, aki jólétben van, vagy lesz ilyen anyagi segítség, tehát jó indulattal közeledik hozzád ez a hölgy gazdag, ezek lehetnek kereskedelmi kapcsolatok is. A 13-as számnál ugyanez látható, de ezúttal egy férfi, egy gazdag férfi vagy anyagi segítség. Az is lehet, hogy egy üzletember, itt lesznek jó kereskedelmi kapcsolatok, vagy felajánl neked egy munkát, egy lehetőséget, és megbízhatsz benne. A 14-es számnál szintén egy hír látható, de ezúttal ez a hír kellemetlen, lesz egy rossz hír. A 15-ös számnál van a szerelem. Szerencséd lesz a szerelmi élet területén. A 16-os számnál látjuk az ő gondolatait. Ez a hölgy a háttérben szimbolizál téged, hogy ő gondol rád. De a kivetésnél a körülötte lévő kártyák jelenthetik még azt, hogy ezen kívül még mire gondol, mik a tervei. A 17-es számnál van egy ajándék, kapsz egy ajándékot, egy ajánlatot, egy jó lehetőséget, de azt is jelentheti a kép, hogy te ajándékozol meg valakit. A 18-as számnál a gyermek utalhat a gyermekekre, jelentheti az ártatlanságot, vagy egy kis naivitást, a fiatalos kisugárzást, vagy jelenthet újdonságokat, egy új kezdetet. A 19-es szám jelent egy halálesetet, egy örökösödési ügyet, de ennek a kártyának is van egy szimbolikus jelentése, amikor lezársz valamit. Vagy jelentheti azt is, hogy van egy kis szünet, egy olyan állapot, amikor nem történik semmi. Ha nem jelentkezik, mert visszahúzódó, vagy nincs nyeremény, nem jön pénz a házhoz, hanem úgy minden úgy megállt, és úgy érzed, hogy nem mennek most előre az események. A 20-as számnál a ház utalhat az otthonodra, vagy az övére, ez lehet egy lakás, ez lehet egy ház is, jelenti a családi kapcsolatokat, vagy az alapokat, amire ki tudsz építeni valamit. Ez lehet a hivatásod is, vagy a ház jelentheti az ingatlanokat. A 21-es számnál van a nappali szoba, ez a te magánéleted, ez az otthonod, azt is jelentheti, hogy új bútorokat veszel, másképp rendezed be a lakásodat, vagy hogy valaki meg akar látogatni téged. Esetleg azt is jelentheti ez a kártya, hogy valaki meghív téged, és te látogatsz meg valakit. A 22-es számnál ez a férfi
egy olyan személyre utal, akinek szava van, aki döntéseket hoz, vagy uniformusban van. A 23-as számnál van a bíróság, ez lehet egy bírósági ügy, de ennek a kártyának van szimbolikus jelentése is, amikor benne vagy egy helyzetben, amikor úgy érzed, mindez olyan igazságtalannak tűnik, és szeretnél ezen valamit javítani. A 24-es számnál van a tolvaj, valaki ellop tőled valamit, vagy ellopott tőled valamit. Ez nem csak az anyagiakat jelentheti, hanem azt is, ha valaki rabolja az idődet, az energiádat. A kivetésnél ez a tolvaj tud segíteni, amikor eltávolít negatív kártyákat. A 25-ös számnál megvannak a magas célok, ami elérhető. Ez a kép jelenti a sikereket, az elismeréseket. A 26-os számnál ez a kártya jelenti a szerencsét. Nagy szerencse lesz. És hogy melyik életterületen élette ezt át, azt mutatják a körülötte lévő kártyák. A 27-es számnál van egy meglepetés, amikor pénzt kapsz, és erre nem is számítottál. Ez lehet fizetés, emelés, vagy egy lottónyeremény, vagy hogy valaki ajándékoz neked pénzt. A 28-as számnál vannak az elvárások. A körülötte lévő kártyák mutatják azt, hogy mi a te elvárásod. Azt is mutatják akkor a kártyák, hogy ez bekövetkezik-e, igen vagy sem. A 29-es számnál van a börtön. Ennek a kártyának szimbolikus jelentése van, amikor fogva érzed magadat egy bizonyos helyzetben, és ebből ki akarsz lépni, fel akarsz szabadulni. Ez lehet a munkahely, ez lehet a lakhely, ez lehet egy párkapcsolat. A 30-as számnál szintén egy bíró van, egy bírósági ügy, de ezt én nem csak a bírósággal fűzném össze, hanem ez lehet egy hivatalos dolog. A 31-es számnál van a betegség, az lehet, hogy te vagy beteg, vagy valaki a környezetedben, és a következő kártyák mutatják majd, hogy lesz-e javulás, igen vagy sem. Ez a kártya utalhat a munkahelyre is, ha ezen a területen dolgozol. Vagy azt is jelentheti szimbolikusan ez a kártya, hogy valami betegít téged, és ezen szeretnél javítani. A 32-es számnál ez a férfi töpreng valami felett, valami nyomasztja őt. Ez lehet az ő gondolata, az ő helyzete, de mivel a kártyáknak szimbolikus jelentése is van, ez jelentheti a te érzelmeidet, amikor álmatlanság van, amikor valami nyomaszt téged, amikor félelmek, bizonytalanságok vannak. A 33-as kártyánál látható egy idősebb férfi, és az ő gondolatai nagyon foglalkoztatják őt, valami őt is nyomasztja, valami szomorúvá teszi. Tehát van valaki a környezetedben, aki szomorú, lehet, hogy gondol rád, vagy vannak félelmek, vagy bizonytalanságok, túl
sokat töpreng. A 34-es kártyánál itt ez utalhat a hobbira, hogy valami foglalkoztat téged, te csinálsz valamit, és ez jelentheti a hobbidat, ez jelentheti a munkádat is. Itt inkább olyan munkáról van szó, amit te otthonról végzel, vagy ez a te saját céged, annak a kiépítése. A 35-ös számnál van a hosszú út, ez jelentheti a türelmet, hogy már rég óta vársz valamire vagy valakire. De ez a hosszú út, ez lehet a jövő is, hogy közösen tervezitek a jövőt. Vagy vannak olyan célok, amit később szeretnél megvalósítani. Ilyen hosszú távú tervek. A 36-os kártyánál látható itt a levegő eleme, amikor fölülről nézed a dolgokat, átlátsz a dolgokon. Itt felül látható az elképzelés, és alul a horgony, hogy ez megvalósítható, ahol le tudsz horgonyozni. Ez nem csak egy ötlet, vagy egy álom, egy elképzelés, hanem most eljött annak az ideje, hogy ezt megvalósítsd, ahol le tudsz horgonyozni. A 37-es kártyánál látható a szegénység. Ez lehet, hogy van sok kiadás, így érzed magad, hogy nagyon spórolnod kell. De lehet a hozzáállásod, ezek lehetnek félelmek is, hogy veszteség ér téged. A 38-as számú kártyánál munkáról van szó, és ez nem egy saját vállalkozás, hanem ez utal a munkahelyedre, ahol téged alkalmaznak. A 39-es számnál látható itt egy csoport, ezek az emberek körülötted. Ez lehet egy ünnepség, egy meghívás, találkozás másokkal, a kapcsolatok. Olyan személyek, akik a környezetedben élnek. És ez volt a felvétel. Amennyiben tetszett a videó, örülnénk annak, ha lájkolnád, vagy jelentkeznél a csatornámra. Persze, leírhatod a véleményedet a kommentárba. Köszönöm szépen! És én kívánok egy szép napot, nagyon sok szeretettel, Dendera!